hogy akit viszont mindig ráteszek kant, az viszont ekte kiállításig. Tehát az ő papájuk, azt nem tudom, olvasta-e, hogy 10 ország sampionja. Igen. Törökország is. Igen, láttam, de Törökországban egy pár éve vannak a kiállítások. Nem régóta. Úgyhogy azért mondom, hogy mindig nagyon jó kiállítási kutyát rakok rá az én szukámra, viszont nekem az a mániám, hogy a Border Collie az dolgozzon annak megfelelően, ami az eredeti funkciója. Aha. Ő is egy nagyon szép kutya, ez a Blue Merle, csak ővele azért nem fedeztetek, mert neki még nincsen tenyészszemléje, meg nincsenek meg a vérvizsgálatai. Úgyhogy az még várat magára. Ja, hogy már megint, Sziszi, gyere el honnét. Sziszi, most tejet kapnak, aztán el fognak fáradni, nem fogunk tudni. Sziszi, gyere, Sziszi. Menjél be, Sziszi, menjél be. Menjél be, Sziszkó. Lorki, Sziszkó be. Jó, hogy nem vagytok többen. Ja, még van egy kutyám, de azért